Ma egy dinnyehéj lekvárt fogok készíteni. Ahány ház, annyi szokás. Itt vannak a dinnyehéjak, mutatom is. Ezt ennyire ki kell pucolni, meg kell mosni jól, kívül-belül, és ezután, ha ez megvan, akkor a héjától meg kell szabadítani. De előtte iratkozz fel a csatornámra, lájkold, hype-old a videóimat, és tudjátok, 3 a magyar igazság, 3-szor lehet hype-olni. És írd meg kommentbe, hogy te honnan nézel engem. És akkor pucolom is. Dolgozhattok hámozóval is, én késsel csinálom, de nagyon fontos az, hogy ezt az egész zöld részt, ezt leszedjük róla. Jó, és akkor ezt most ilyen apró kockára fogom vágni. El is készültem vele. Ez egy egész dinnye volt, ez körülbelül egy olyan 5 kilós dinnyének az egész héja. Ettől pontosabb mennyiséget sajnos nem tudok nektek megadni, és akkor jöhet most a citromnak a hámozása. Az alapreceptben ugye az úgy van, hogy csak így 4-be vágják a citromot, és beleteszik, viszont úgy nekem az úgy nagyon keserű, úgyhogy ezért is hámozom meg, és ezt a fehér részt még késsel el fogom távolítani, amit itt láttok. Jó, és akkor most ettől a kesernyés résztől megszabadítom. Ennyi picike marad, azzal nincs semmi probléma, ezt még itt le fogom vágni, és el is készültünk vele. Fölvágom a citromot, a magokat, amit találunk, azokat természetesen ki fogjuk szedni belőle, és készítem is a cukorszirupot. 8 deciliter vizet fogok először is beleönteni, és 60 deka kristálycukrot fogok beletenni. Ezt hagyjuk is főni, amíg egy sűrű cukorszirupot nem fogunk kapni. Addig a citromból kiszedem a magokat, és már nekem oda van készítve 3 ilyen nagyobb dusztos üveg, körülbelül annyi fog jönni belőle. Még jövőre is marad belőle, mivel annyira intenzív egy eszencia tulajdonképpen, hogy csak ugye süteményekbe használjuk ízesítésnek, és ez bőven elég nekünk, ez a 3 üveg. Amikor már elolvad benne a cukor, ilyenkor szoktam beletenni a fahérrudakat, hogy minél jobban átvegye az ízét, hogy intenzívebb legyen az íze, ezért még egy ilyen jó kis puppozott teáskanálnyi fahéjat még teszek bele. Jöhet bele a citrom, körülbelül egy 10 percet hagyom így főni, és utána jöhet bele a dinnyehéj. Ezt körülbelül 1 órán keresztül fogjuk főzni. Közepes lángon nem fedjük be, mert ugye a citrom is és a dinnyehéj is ereszt magából ki levet. És mi azt szeretnénk, hogyha ez visszaredukálódna, és akkor egy sűrű masszát kapjunk belőle. Amint láthatjátok, ennek ennyire le kell főnie, úgyhogy ez el is készült, és akkor kiveszem belőle a fahéj darabokat. És akkor át is hozom, és alaposan le fogom botmixelni. Lassú fokozaton, óvatosan, mert nagyon forró. Ennek ilyen gyönyörű, sejmes állagúnak kell lenni. Még egy 5 percre vissza fogom tenni, folyamatosan keverem, hogy még egy picit besűrűsödjön, és utána az üvegeket ki fogom forrázni, és utána töltöm is be. Ha még a videó elején nem tetted volna meg, lájkold, hype-old, iratkozz fel, és tudjátok, 3 a magyar igazság, 3-szor lehet hype-olni.
Ugyanúgy, mint a befőttnél, az üvegeket sterilizáljuk. Én már előkészítettem a száraz dunsztoláshoz. Ez az én édesanyám kedvenc takarója volt, tehát mindenhol ott van az én édesanyám. És én ebbe fogom dunsztolni a lekvárokat. Lehet, hogy csak beképzelem, de sokkal másabb, finomabb az íze, de lehet, hogy ti is ezzel így vagytok. Tetejét is ugyanúgy. És végül nincs más hátra, mint az üvegeknek a töltése. Nézzétek, az állaga egy picit olyan, mint egy hígabb sárga barackklekvárnak, de hát ez gyönyörűen be fog sűrűsödni. Végül is a negyedik kis üvegre nem volt szükség, de hát ugye az aljában van még, úgyhogy muszáj hagyni a családnak, mert különben vége a világnak. Úgyhogy 3 ilyen hatalmas nagy üveg lett, ez bőven elég nekünk erre az évre, és még jövőre is fog maradni. Jó, rászorítjuk. Ezek most mennek a dunsztba, de ígérem nektek, hogy ahogy elkészül, egy finomságot fogok sütni belőle nektek. Viszont szombaton egy sóssal fogok nektek készülni. Legyen meglepetés, hogy mit készítek szombaton, de egy valamit elárulok, a strandok és a piacok nagy kedvence. Tartsatok velem, csók mindenkinek, sziasztok! Ez most 2-3 napig itt fog pihenni a dunsztban.